YouTube, Instagram, TikTok. Keresd rá azokra a témákra, altémákra, amiket összeírtál. És nézd meg, hogy melyek voltak a legnépszerűbbek az elmúlt fél évben. Nézd meg a profilt, ami mögötte van, és nézd szét itt alaposabban is. Azok a videók a nyerők, amelyek több megtekintést kaptak, mint amennyi követője van az adott oldalnak. YouTube-nál alaposan figyeld meg a bélyegképet, a rövid videóknál pedig az első 3-4 másodpercet, a hookot, ezt érdemes nagyon alaposan kielemezni. Ezeknél a formátumoknál ezek jelentik a sikert elsősorban. A téma, a bélyegkép, a cím és a bevezető. A népszerűség és a nagy nézettség döntően ezeknek köszönhető. Itt ismét nagyon fontos megjegyezni, hogy ne másolj egy az egyben. Mindig csinálj egy saját verziót azok alapján, amiről úgy látod, hogy működik. Ha egy az egyben lemásolsz valakit, úgysem fog ugyanúgy működni, mert akit lemásoltál, őt már lehet, hogy rengetegen ismerik, téged meg még lehet, hogy alig. Szóval ne légy másolat, légy eredeti, légy saját, de használj fel minden jól működő információt.